Mozduljunk! Gyógytorna gyakorlatok és tanácsok mozgásszervi panaszokra. A Milgamma támogatásával. A mozgásszervi panaszok háttere. A mozgásszervi panaszok hátterében áll a genetikai tényező, ugye örökletes tényezőket értjük ez alatt, illetve a mozgás hiánya, ami már kisgyermekkorban, kisiskolás korban elkezdődik, hiszen nagyon sok időt töltenek a gyerekek az iskolapadba görnyedve, illetve a számítógép előtt, valamint a nem megfelelően választott sport, például egy gyenge testfelépítésű hölgy, akkor az ne válasszon magának olyan sportot, mint például a diszkoszvetés. Vagy hogyha sport alkalmával pedig túlterheljük az izomzatunkat, a vázrendszerünket, ebből kifolyólag is létrejönnek különböző mozgásszervi problémák. Ide sorolnám még a féloldali terhelést, ami azt jelenti, hogy szintén kisiskolás korra tudok visszamenni, mert itt jelenik meg az iskolatáska féloldalt való viselése. Ugyanakkor ez később is kitolódik, mert kamaszkorban ez már úgymond nagyon menő, és ebből kifolyólag létrejön az, hogy megbomlik az izom egyensúly, létrejönnek mozgásszervi panaszok, mint például a gerincferdülés is, tehát ebbe a kategóriába tartozik, valamint a stressz is okoz mozgásszervi problémákat, hiszen a stressz következtében, hogyha nagyon hosszú ideig áll fönn a stressz faktor, akkor az izmok befeszülnek, és ezek is okoznak panaszokat, fájdalmat. Valamint a neuropátiákat is ide sorolom, mint például idegkárosodással járó betegségeket. Ide tartozik a diabetes mellitus, mint cukorbetegség, és itt létrejönnek alsó végtagnál zsibbadásérzés, fájdalom. Létrejöhetnek például az ujjbegyeknél is ilyen tűzszúrásszerű panaszok, fájdalmak. Mozgásszervi panaszt okoz még a mozgásszegény életmód is, hiszen a rohanó világunkban egyre kevesebb idő jut a munka mellett a bármiféle mozgásos tevékenységre, itt akár sport, vagy akár hobbi szinten végzett mozgásra gondolok, vagy esetleg például gyógytornára, mint szinten tartó tornára, mert ugye a gyógytorna nem csak azt a célt szolgálja, hogy a betegségeket kezeljük vele, hanem szinten is tartja, illetve fitten is tartja úgymond az egyént. A rendszeresen végzett, változatos, az izmokat harmonikusan terhelő mozgásformákra van szükség, a fokozatosság elvét betartva. Hogyha például az embernek nem esik jó a tornagyakorlat, akkor azt ne is erőltesse, illetve hogyha bármiféle panaszt okoz, tehát például fájdalom, zsibbadás, feszülés jelenik meg a gyakorlatok közben, akkor azonnal abba kell hagyni a gyógytorni gyakorlatokat. És hogyha már ugye kézdiagnózissal a kezében a szakorvos is azt javasolta, hogy gyógytornást keressen föl, akkor azt ne halogassa, hanem okvetlenül keresse föl azt a szakembert, hiszen ez a szakember egyénre szabott tornagyakorlatokat fog a számára megtanítani. Nincs is más hátra, mint hogy mozduljunk. A videó a Milgamma támogatásával készült. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét.